A malmok lassan, de őrölnek. Jövő áprilisban nyithat a Moulin Rouge. Néhány hónapos vegetálás és kétségbeesett keresgélés után ugyanis sikerült hitelezőt találni a duplájára növekedett felújítási költségek fedezésére. Júliusban még úgy tűnt, hogy a beruházásnak befellegzett, mert amikor kiderült, hogy az építkezés befejezésére 500 millió forint kellene, a Fejlesztési Bank nem folyósította a korábban már megígért 245 milliós kölcsönt. Szépül a Moulin Rouge. A kivitelezőnek és a beruházónak már is egy év a lemaradása. A nyitást ugyanis idén márciusra tervezték. A felújítási munkálatok megkezdése után azonban hamarosan kiderült, az épület még tartogat meglepetéseket. Senki sem számított arra, hogy 245 millió helyett fél milliárd forintba kerül az építkezés. Ebben szerepelt az én naivitásom is, szerepelt mindazoknak a naivitása, akik ugye nem jutottak be az épületbe, tehát papíron, felmérések alapján mérték föl, hogy milyen lehet ennek az épületnek az állaga. Senki nem tudta, hogy itt milyen vastagok a födémek, milyen állapotban vannak, mit kell kicserélni. Nyár közepére a Vörösmalom az összes rendelkezésre álló pénzt felőrölte, sőt a beruházó és a kivitelező is adósságokkal küszködött. Az építkezést csak azért nem kellett leállítani, mert egy angol befektető többségi tulajdonrész fejében átmenetileg fizette a költségeket. A napokban pedig a CIP Bank 340 millió hitelt adott. Bízunk természetesen a kivitelezőkben is, egyik oldalon bízunk a szakértőcsapatban, akik a felújítást, illetve majd az üzemeltetést végezni fogják, és hát persze a szokásos, megfelelő biztosítéki rendszert is kialakítottuk arra az esetre, ha ne Isten mégse úgy történnének a dolgok, mint ahogy mi erre számítunk. A megfelelő biztosíték annyit jelent, hogy ha a mulató nem váltja be a hozzáfűzött reményeket, nem hozza a kívánt anyagi hasznot, a bank egyszerűen eladja az üzemeltető céget, azaz másra bízza a Revue Színház vezetését.